Nem. Engedd el szépen, Bence. Nem. Engedd el. Van cuki. Cuki, de azért kell elengedni. Apának még megmutatom. De ők később jönnek vissza. Jaj. Életem első legnagyobb gyíka. Leharapsz? Nem. Van cuki. Úgy csináltam, hogy megnéztem, ahol bemegy a lukba. A luknak a másik végét megkerestem, és két oldalról elkezdtem felásni a lukat. Ahol kiszaladott, elkapom. És én nekem ez már sokszor bevált technika. Olyan cuki. Megsimizett pász. Ugye milyen sejmes a bőrén? Igen. Nem tudom. Most nincs olyan harapos. Na engedd el szépen. Úgy. Na.